biliárdban eleinte például szó sem volt asztalról. Szabadtéri időtöltésként űzték, mint a krikettet vagy a golfot. Aztán kitalálták, hogyan lehet rossz idő esetén zárt térben is játszani, végül a játék egy asztalon kötött ki, amitől a játéktér jelentősen kisebb lett, a szabályok viszont alapvetően ugyanazok maradtak. A biliárd kezdeti formái fel voltak szerelve különböző bonyolító tényezőkkel, mint például a kapuk, az ívek, a kúpok és a lyukak. Ez azonban sokat egyszerűsödött az idők során, lévén, hogy kisebb lett a játéktér ugyebár. A kerti változathoz képest aztán hamar megoldandó probléma lett, hogy a labdák ne essenek le az asztalról, ezért az asztal széleire keretet erősítettek. Majd pár év alatt rájöttek, hogy a krikettütőhöz hasonlóan kiszélesedő dákó vastagabb vége helyett a vékonyabbal kellene lögdösni a golyókat, az izgalmak fokozása végett. A 18. században a játék fejlődése két irányban haladt. Az 1780-as évektől kezdve Franciaországban eltűnt minden akadály az asztalról, a zsebek is, és létrejött a karambol néven ismert játék. Eközben Angliában a lyukbiliárd továbbfejlesztése révén kialakult az angol biliárd. Aztán jöttek a forradalmi változások. 1807-ben például François Mongo egy bőrdarabot helyezett el a dákó végén, aminek köszönhetően forgató ütések is lehetővé váltak. A bőrvéget speciális biliárd kréták kifejlesztése követte, hogy a dákó labdán való csúszását elkerüljék. 1827-ben mutatták be a biliárdasztalt palajátéktérrel az addig használt fa helyett, ezzel a labda futása sokkal simábbá vált. 1835-ben készült el az első zseb kaucsuk belsővel, amit 1845-ben a Charles Goodyear által feltalált vulkanizált kaucsuk követett. Aztán majdnem bukott az egész dolog, mert ez időtájt a biliárd golyók már szinte mindenütt elefántcsontból készültek a korábbi fa helyett, az elefántcsont azonban végesebb mennyiségű, mint a fa, ezért nyilván drágább is, a rosszabb teljesítményű fára meg már nem akartak visszaállni, szóval a játékosok joggal várhattak valami korszakalkotó ötletet. Ami be is következett, hiszen 1865-ben, történetesen október 10-én, egy John Wesley Hyatt nevű feltaláló szabadalmaztatta a cellulózból készült biliárd golyót. Amivel eléggé megmentette a játékot, az más kérdés, hogy a cellulóz miatt komoly szabadalmi perbe bonyolódott, amit el is veszített aztán, de ez mit sem von le az érdemeiből. Azóta a biliárdnak kialakult vagy 35 fajtája, a játék legjobbjai pedig komoly és népszerű világversenyeken mérhetik össze tudásukat népes közönség előtt. A biliárd golyókat pedig fenolgyantából készítik, szóval az elefántok ezt megúszták.